Nadi Shodhana Pranayama, váltott orrlyukas légzés. Kérlek, ülj le kényelmesen törökülésbe. Ha szükséges, ülj párnára, hogy a gerinced egyenes maradjon, a tested pedig ellazulhasson. Hunyd le a szemed. Engedd, hogy a figyelmed befelé forduljon. Lazítsd el a vállaidat, az arcizmokat, az állkapcsod. A bal kezedet helyezd a bal térdedre, csin mudrában. Tehát érintsd össze a hüvelykujjad és a mutatóujjad hegyét, a többi ujjad legyen kinyújtva, a tenyér felfele nézzen. Most emeld fel a jobb kezed. Ez lesz az, amellyel a légzést vezetni fogod. A hüvelykujjaddal zárd le a jobb orrlyukadat, és vegyél egy mély, lassú belégzést a bal orrlyukadon keresztül. Most zárd le a bal orrlyukadat is, és nyisd ki a jobbat. Lélegezz ki a jobb oldalon. Most belégzés a jobb orrlyukon. Zárd le, kilégzés a bal orrlyukon. Ez volt egy teljes kör. Tartsd ezt a ritmust. Ne siess. Lélegezz mélyen, hangtalanul, egyenletesen. Ez a gyakorlat a Nadi Shodhana Pranayama. Megnyugtatja az idegrendszert, csökkenti a stresszt, és támogatja a hormonrendszer működését. Segíti az energia szabad áramlását a testben, különösen a medence környékén. Most elkezdjük a mantrát. Belégzés. Belégzés, orrlyukváltás, kilégzés. Lélegezz lassan, figyeld a légzésed hangját, az orrlyuk váltását. Érezd, ahogy az elméd lecsendesül. Most fejezd be a következő körrel. Engedd le a jobb kezed a térdedre, ismét csin mudrába. Érezd a két ujjukon az egyenletes áramlást. Figyeld, milyen érzés most. Talán nyugodtabb vagy, lágyabb, tisztább belső térben. Vegyél még 3 mély lélegzetet, és amikor készen állsz, lassan nyisd ki a szemed. Om Shanti, a belső béke veled van.